1638 őszén a Karib-tenger legveszélyesebb kalózai egy elhagyatott szigeten kerestek ivóvizet. A kapitány épp parancsot adott volna a továbbindulásra, amikor valami különös hang hallatszott. Sírás, gyermeksírás a kút mélyéről. Abban a pillanatban mindannyian tudták, hogy amit le fognak ereszteni abba a sötét lyukba, az megváltoztatja minden eddigi hiedelmüket arról, mire képes az emberi lélek. Amit pedig felhoztak onnan, az egy olyan történet kezdete lett, amiről még az öregedő tengerészek is csak suttogva mertek beszélni a kikötői kocsmák legsötétebb zugaiban. Kapitány Mordecai Ravenswood neve már akkor is rettegést keltett a spanyol gyarmatosítók között. 37 éves volt, arcán egy régi kardvágás hege húzódott végig a bal szemétől az állkapcsáig, szemében pedig az a kiágazhatatlan tekintet égett, ami csak azokban lobban fel, akik túl sokat láttak az élet sötét oldalából. Mondták róla, hogy 12 éves korában ölt először, amikor az apját kivégző angol katonákra rontott egy rozsdás karddal. Mondták azt is, hogy a szíve olyan hideg, mint a tenger legmélyebb pontja, ahol még a fény sem mer leereszkedni. Hajója, a fekete árvácska épp egy sikeres rajtaütés után vitorlázott a nyílt tengeren. 3 nappal korábban egy gazdag portugál kereskedőhajót zsákmányoltak ki Hispaniola partjainál. Az arany és az ezüst most a hajó gyomrában pihent, láncokba verve és vászonzsákokba tömve. De a vízük vészesen megfogyott. A hordók már napok óta kongtak üresen, és a legénység nyelve kezdett megrepedezni a szomjúságtól. Thomas Blackwell, a hajó első tisztje, egy vékony, ideges mozgású férfi volt, aki sosem tudta eldönteni, hogy a kapitányt jobban tiszteli vagy jobban fél tőle. Most is az utóbbi érzés dominált benne, ahogy jelentést tett. Kapitány, ha holnap nem találunk vizet, a legénység fellázad. Már most is zúgolódnak odalent. Ravenswood lassan fordult feléje. Nem volt semmi fenyegetés a mozdulataiban, mégis Blackwell ösztönösen hátralépett. Akkor holnap találunk vizet, Thomas, vagy meghalunk. Egyik sem különösebben aggaszt. Még aznap délután megpillantották a szigetet. Kicsi volt, alig több egy homokos foltocskánál a végtelen kék közepén, de zöld növényzet borította, ami azt jelentette, hogy valahol van édesvíz. Ravenswood parancsot adott a kikötésre. Amikor a csónakok elérték a partot, a legénység fellélegzett. A homok meleg volt a talpuk alatt, a levegő pedig nehéz és poshadt, tele az esőerdő illatával. 22 ember lépett partra abból az 53-ból, akik a fekete árvácskán szolgáltak. A többiek a hajón maradtak, őrségben. Ravenswood az élen haladt. Mellette Thomas Blackwell, mögötte pedig egy fiatal matróz, akit Piros Jimnek hívtak vörös haja miatt. Jim még csak 19 éves volt, de már 3 éve a tengeren töltötte az életét. Az apját kivégezték kalózkodásért Jamaikában, és Jim úgy döntött, hogy folytatja, amit az apja elkezdett. A sziget belseje sűrű volt és nyomasztó. A fák olyan magasra nőttek, hogy alig látszott közöttük az ég. A hangjuk visszhangtalan maradt, mintha a növényzet magába szívta volna minden zajt. Senki nem beszélt, csak mentek előre, csendben, a hőségben izzadva. 20 perc gyaloglás után bukkant fel az épület. Eleinte azt hitték, csak egy szikla, amit benőtt a dzsungel. De ahogy közelebb értek, világossá vált, hogy ez emberkéz alkotása. Egy kápolna, régi és omladozó. A fala kőből épült, de már majdnem teljesen összeolvadt a környező növényzettel. Kúszó növények tekergőztek a repedésekben, a tető nagyobbik része beomlott, és ahol egykor egy bejárat lehetett, ott most csak egy sötét, üres nyílás tátongott. A kápolna tetején már félig elmosódva egy kereszt látszott, és nem messze tőle, néhány lépésnyire egy kút magasodott. Kőből volt, régi és rozoga, de még mindig állt. Ez a hely nem jó, mondta Blackwell halkan. Érzem a csontjaimban, kapitány. Ravenswood nem válaszolt. Egyenesen a kúthoz sétált. Lehajolt a pereme fölé, és lekukkantott a mélybe. Sötétség fogadta, olyan sűrű, hogy úgy tűnt, mintha anyagi lenne.
de alul, valahol a mélyben valami megcsillant. Víz. Legalábbis remélte, hogy víz. Ereszd le a vedret, Thomas. Blackwell habozott. Nézett a kutat, majd vissza a kapitányra, végül bólintott. Megfogta a rozoga kötelet, ami a kút szélére volt kötve, és lassan ereszteni kezdte. A vödör csikorgott, ahogy lefelé ereszkedett a kút falán. 5 méter, 10 méter, 15. Akkor hallották meg. Sírást. Először Ravenswood azt hitte, tévedés. Talán csak a széljátéka, vagy egy madár távoli hangja. De ahogy jobban odafigyelt, ahogy minden izmát megfeszítve koncentrált arra a hangra, egyértelmű volt. Valaki sírt. Valaki odalent. A kút mélyéről. Állj meg, Thomas. Blackwell megdermedt. Arca hófehér lett. Arcán látszott, hogy ő is hallotta. Kapitány, ez lehetetlen. Itt senki nincs. Ez a sziget lakatlan. Ravenswood felemelte a kezét, csendet kérve. A többi kalóz is körülállt már a kutat, mindannyian lehajolva, fülelve. A levegő mintha megállt volna. Minden egyes ember visszatartotta a lélegzetét. És akkor megint. Tisztábban ezúttal, erősebben. Egy csecsemő sírása, élesen, kétségbeesetten, olyan hangon, ami az emberi lélek legmélyebb rétegeit rázza meg. Élő hang, emberi hang, csecsemő hang. Van odalent valaki, mondta Ravenswood csendesen. Piros Jim hátrálni kezdett. Arca torzult volt a félelemtől. Ez átok, kapitány. Mi itt nem keresünk semmit. Menjünk vissza a hajóhoz. Most azonnal, mielőtt túl késő lenne. Ravenswood lassan körülnézett. Látta a bizonytalanságot a legénység arcán. Látta a félelmet, ami kezdett eluralkodni rajtuk. Tudta, hogy ha most meghátrál, ha most enged ennek a babonának, soha többé nem fogják ugyanúgy tisztelni. De ennél is jobban rágta valami más, a kíváncsiság, és valami furcsa, megmagyarázhatatlan késztetés, ami azt súgta neki, hogy le kell mennie oda. Eresztitek le azt a kötelet, vagy magam megyek le. Blackwell szemei elkerekedtek. Kapitány, ez tiszta őrültség. Senki nincs odalent. Senki nem maradhat életben egy kút alján. Ez valami gonosz dolog. Valami, amit nem értünk. Lehet, de én már láttam őrültséget, Thomas. És tudom, hogy néz ki. Ez itt más. Ez itt valami, amit meg kell értenem. Anélkül, hogy további szót váltott volna, Ravenswood levette a kabátját és a kardját. Letette őket a földre, majd megfogta a kötelet. Mielőtt bárki megállíthatta volna, elindult lefelé a kút falán. A durva kő karcoló volt a hátán, ahogy lassan ereszkedett. A fény egyre halványabb lett felette. 4 méter, 8 méter, 12. A sírás egyre hangosabb lett. Most már érezte, ahogy a levegő megváltozik körülötte. Hidegebb lett, nyírkosabb, és volt benne valami más is. Valami nehéz és terhes, mintha maga a levegő súlyosabb lenne itt lent, mintha nyomás nehezedne a mellkasára. 15 méterrel lejjebb megállt. Alatta, a kút fenekén, alig néhány centi vízben egy fonott kosár ringott, és benne egy csecsemő. Élő, lélegző, síró emberi csecsemő. Apró kezei ökölbe szorulva, arca vörös volt az erőlködéstől, szeme könnyekkel teli. Ravenswood szíve egy pillanatra megállt. Nem hitt a szemének, nem akart hinni, de a bizonyíték ott volt előtte. Lehajolt, óvatosan megfogta a kosár szélét. A csecsemő abban a pillanatban elhallgatott. Felnézett rá, és Ravenswood látta azokat a szemeket. Hatalmas, tiszta kék szemek, amelyekben valami ősi bölcsesség tükröződött. Olyan tekintet, ami egy csecsemőnek nem kellene, hogy legyen. Húzzatok fel! Lassan! A kötél megfeszült, és lassan, centiről centire emelkedni kezdtek. Ravenswood egyik karjával átölelte a kosarat, a másikkal a kötelet markolta. Minden izma megfeszült. A gyerek nem sírt már, csak bámult rá azokkal a furcsa szemekkel, amelyek mintha egyenesen a lelkébe látnának. Amikor végre fent voltak, a legénység megkövülten bámult a kosárra. Ez nem lehet igaz, motyogta Blackwell remegő hangon. Ki tenne egy csecsemőt egy kút aljára? És hogyan élhetne meg ott? Hogyan?
Ravenswood letette a kosarat a földre, és alaposabban megnézte a gyereket. Kisfiú volt, talán 4 vagy 5 hónapos. Rongyokba csavarva, de a ruhája valaha drága anyagból készülhetett. Bíbor szín látszott rajta, aranyszállal átszőve. Ez nem egyszerű emberek gyereke volt. A kezére tekerte egy apró amulett csüngöt, valami furcsa szimbólummal, amit Ravenswood nem ismert fel. Egy csillag volt rajta, meg egy kígyó, ami a saját farkába harapott. Akkor Piros Jim megtörte a csendet. Az anyja, mondta halkan. Az anyja tette oda. Mindenki ránézett. Miről beszélsz? kérdezte Ravenswood. Jim lenézett a földre, mintha szégyelné, hogy kimondja. Hallottam már ilyen történeteket. A spanyol telepesek között. Amikor egy asszony teherbe esik valakitől, akitől nem szabadna. Vagy amikor a gyerek valami miatt átkozott. Vagy amikor valami történik, amit senki nem ért, akkor elrejtik. Néha megölik. Néha csak elhagyják. Valahol, ahol senki nem találja meg őket. Ahol Isten dönt majd a sorsukról, nem az emberek. És szerinted ez a helyzet? kérdezte Ravenswood. Jim bólintott. Ez egy kápolna volt egykor, szent hely. Talán azt hitte az anyja, hogy Isten majd gondoskodik róla. Vagy talán csak el akarta felejteni, hogy valaha is létezett. Ravenswood érezte, ahogy a düh felemelkedik benne. Nem volt szentimentális ember. Látott már sok kegyetlenséget az évek alatt, ölt is, rabolt is, gyilkolt és elárult. De egy csecsemőt otthagyni egy kút alján, hogy megfulladjon, éhen haljon vagy élve elrohasszon ott a sötétben, az valami egészen más volt. Valami, ami még az ő megkövesedett lelkét is megérintette. Visszavisszük a hajóra. Kapitány, ez veszélyes, próbálkozott Blackwell. Egy gyerek a hajón, az bal szerencsét hoz. Mindenki tudja ezt. A tenger nem szereti, ha... Ravenswood lassan felállt és szembenézett első tisztjével. Hangjában nem volt düh, csak hideg határozottság. Thomas, ha még egyszer bal szerencsét emlegetsz, te magad csinálsz bal szerencsét magadnak. Ez a gyerek velünk jön. És ha valakinek problémája van ezzel, most mondja ki. Most. Azonnal. Senki nem mert megszólalni. A csend nehéz volt, mint az ólom. A következő napok furcsák voltak a fekete árvácskán. A legénység eleinte távol tartotta magát a csecsemőtől, mintha valami fertőző betegségtől félnének. De lassan, ahogy az idő telt, valami megváltozott. A gyerek nem sírt sokat. Sőt, legtöbbször csak feküdt ott a kapitány kabinjában és figyelte a világot azokkal a csendes, értelmes szemekkel. Nem viselkedett úgy, mint egy normális csecsemő. Nem követelte állandóan a figyelmet. Csak megfigyelt, tanult, mintha minden egyes pillanatot rögzítene valahol mélyen a tudatában. Ravenswood különös kapcsolatot alakított ki vele. Minden reggel, amikor felébredt, először a gyerekhez ment. Etette, tisztába tette, beszélt neki, mesélt neki a tengerről, a csillagokról, a szabadságról. Arról, hogy mi az, amikor az ember semmitől sem fél, mert nincs már semmi, amit elveszíthetne. És a gyerek hallgatta, mindig hallgatta. Azokkal a nagy kék szemekkel bámult rá, és Ravenswood néha úgy érezte, mintha a gyerek tényleg megértené minden egyes szavát. Ha tetszik az eddigi tartalom, iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a hasonló történetekről. 3 héttel azután, hogy megtalálták, egy vihar érte el őket. Nem közönséges vihar volt. Ez egy olyan orkán volt, amilyet csak ritkán látni a Karib-tengeren. Hatalmas, fekete felhők tornyosultak az égen, olyan sötétek, hogy délben is úgy tűnt, mintha éjszaka lenne. A szél olyan erővel üvöltött, hogy a masztok hajladoztak tőle, a hullámok pedig akkora magasságba emelkedtek, hogy olykor teljesen elborították a fedélzetet. A legénység küzdött. Minden ember a helyén volt. Kötelet húzott, vitorlát igazított, vizet lapátolt. Ravenswood a kormánynál állt, 2 kezével markolta a kereket, miközben a hajó hánytorgott alatta, mint egy részegember. Blackwell oda kiabált neki, de a szél elragadta a szavait. Kapitány, nem bírjuk sokáig. Le kell kötnünk mindent, különben elsüllyedünk. Ravenswood bólintott, de azon a pillanatban valami megváltozott. A szél hirtelen elült. Nem lassan, nem fokozatosan. Egy pillanatról a másikra. A hullámok is lecsendesedtek. Nem teljesen, de annyira, hogy a hajó újra stabil lett alattuk.
Az ég továbbra is sötét volt, továbbra is fenyegetően tornyosult körülöttük, de a vihar mintha megállt volna. Csak körülöttük. Csak ott, ahol a fekete árvácska volt. A legénység döbbenten bámult körbe. A távolban még mindig tombolt a vihar. Látták a villámokat, hallották a mennydörgést. De ott, ahol ők voltak, egy tökéletes nyugodt kör alakult ki, mintha valami láthatatlan fal védené őket. Ez lehetetlen, hebegte Blackwell. Ez nem történhet meg. Ez ellen van minden természeti törvénynek. Piros Jim az első volt, aki kimondta, amit mindenki gondolt. A gyerek csinálta ezt. Ravenswood nem válaszolt. Visszament a kabinjába. A gyerek ott feküdt a zsákokban, nyugodtan és rábámult. Nem sírt, nem mozdult, csak nézett. És abban a pillanatban Ravenswood tudta, hogy ez a gyerek nem hétköznapi, hogy valami különleges dolog történik itt. Valami, amit nem ért, de ami túlmutat minden addigi tapasztalatán. Valami, ami vagy áldás, vagy átok, de semmiképpen sem természetes. 18 évvel később egy fiatal férfi állt a fekete árvácska fedélzetén. Magas volt, szélesválú, arcvonásai élesek és határozott, szemében ugyanaz a kiágazhatatlan tekintet égett, mint egykoron Mordecai Ravenswood kapitányéban. A nyakában egy régi amulett lógott, egy csillag és egy kígyó, ami a saját farkába harapott. Ravenswood már régen meghalt. Egy spanyol csatahajó ágyúi végeztek vele 5 évvel korábban Port Royal közelében. De mielőtt meghalt, mielőtt az utolsó lélegzetét is kiadta volna, átadta a hajót annak, akit annyi évvel korábban a kútból mentett. Annak, akit Elias Wellborn-nak kereszteltek. A fiúnak, akiről a legenda szerint még a vihar is meghajolt. A fiúnak, akit nem kellett volna élnie, mégis élt. Elias most kapitány volt, és a legénység, akik ismerték a történetét, tudták, hogy nem szabad keresztbe tenni neki. Mert aki egyszer túlélte a kút mélyét, ahol nem lett volna szabad túlélnie, az túlél bármit. És aki csecsemőként megállította a vihart, az félelmetesebb, mint bármely ágyú, kard vagy flotta. A fekete árvácska vitorlái megfeszültek a szélben, és elindultak a horizont felé. Elias a hajó orrában állt, és a távolba nézett. Nem tudta, ki volt az anyja. Nem tudta, miért tette őt abba a kútba. De tudta, hogy valahol odakint van egy válasz. És hogy minden egyes nappal, amit a tengeren tölt, minden egyes viharral, amit túlél, közelebb kerül ahhoz, hogy megtalálja azt a választ. A kalózok sírást hallottak a kút mélyéről. Amit felhúztak, nem arany volt, nem ezüst, nem kincs, hanem valami sokkal értékesebb és sokkal veszélyesebb. Egy életet, egy titkot és egy legendát, ami örökké visszhangzik majd a Karib-tenger hullámai fölött, mindaddig, amíg emberek hajóznak ezeken a vizeken és mesélnek egymásnak azokról a dolgokról, amiket nem értenek, de amitől mégis reszketve félnek.